Đây là một đoạn mở đầu theo phong cách King. Sztárok utolsó felvonása a közönség előtt tökéletesnek tűntek. Sikerek, tapszvihar, rajongók és csillogás vette körül őket. De a reflektorfény mögött sok magyar sztár olyan titkokat őrzött, amelyek végül lassan felemésztették az életüket. Egyesek karrierje omlott össze, mások elvesztették családjukat, barátaikat vagy saját önmagukat. A mai videóban olyan magyar hírességek történeteit ismerheted meg, akiknek a gondosan rejtegetett titka végül mindent megváltoztatott, és örökre nyomot hagyott a sorsukon. Egy Zámbó Imre. A magyar zenei élet történetében kevés olyan sztár volt, aki akkora rajongást váltott ki, mint Zámbó Jimmy. A király hangja milliókat bűvölt el. Koncertjein tömegek sírtak és énekeltek együtt vele, miközben úgy tűnt, hogy mindent elért, amiről egy előadó csak álmodhat. A reflektorfényben egy magabiztos, sikeres és legyőzhetetlen ember képe rajzolódott ki. De a színpad mögött egy olyan titok húzódott meg, amely lassan felemésztette az életét. Jimmy egész pályafutása során nehezen viselte a hirtelen jött hírnevet. Bár imádta a közönségét, közeli ismerősei szerint állandó bizonyítási vágy és belső feszültség kísérte mindennapjait. Sokszor érezte úgy, hogy a média nem tiszteli eléggé, és hogy folyamatos harcot kell vívnia azért az elismerésért, amely szerintem megillette volna. Ez a belső nyomás egyre nagyobb terhet jelentett számára. A legnagyobb titok talán az volt, hogy a sikerek mögött egy rendkívül érzékeny és sérülékeny ember rejtőzött. Miközben az ország egyik legismertebb sztárjává vált, egyre nehezebben tudta kezelni indulatait és érzelmi hullámzásait. A körülötte lévő emberek gyakran látták azt az oldalát, amelyet a rajongók soha nem ismerhettek meg. A tragédia végül 2001. januárjában következett be. Halála egész Magyarországot megrázta, és azóta is számtalan találgatás övezi az utolsó óráit. Sokak szerint nem egyetlen pillanat vezetett a végzethez, hanem azok a hosszú évek alatt felgyülemlett belső démonok, amelyeket Jimmy soha nem tudott teljesen legyőzni. A titok, amelyet a nyilvánosság elől rejtett, végül erősebbnek bizonyult a hírnévnél, a sikernél és még a legendává válásnál is. Keith Szécsi Pál. Amikor Szécsi Pál a 60-as és 70-es években meghódította Magyarországot, sokan úgy tekintettek rá, mint a tökéletes sztárra. Jóképű volt, karizmatikus, és olyan hanggal rendelkezett, amely azonnal felismerhetővé tette. Dalai folyamatosan szóltak a rádióban, rajongók ezrei várták fellépéseit, és kívülről úgy tűnt, hogy élete irigylésre méltó. Kevesen tudták azonban, hogy a siker mögött egy olyan titok lapult, amely egész életében üldözte. Szécsi gyermekkorát tragédiák árnyékolták be. Korán elveszítette édesanyját, és ez a veszteség olyan mély sebet hagyott benne, amelyből soha nem tudott teljesen felépülni. Bár felnőttként a közönség szeretete vette körül, belül gyakran érezte magát magányosnak és elhagyatottnak. Ismerősei később arról beszéltek, hogy a mosoly mögött gyakran hatalmas fájdalom rejtőzött. A rajongók a romantikus slágerek előadóját látták, de a magánéletében egyre súlyosabb lelki problémákkal küzdött. Többször próbált új életet kezdeni, új kapcsolatokat építeni, és maga mögött hagyni múltja árnyait, de a régi sebek újra és újra visszatértek. A nyilvánosság előtt igyekezett erősnek mutatkozni, miközben egyre nehezebben viselte a ránehezedő érzelmi terheket. A legnagyobb titka nem egy botrány vagy egy rejtett kapcsolat volt, hanem az a mély belső fájdalom, amelyet egész életében magával hordozott. Ez a láthatatlan teher fokozatosan felemésztette, miközben kívülről mindenki a sikeres énekest látta. 1974-ben mindössze 30 évesen hunyt el. Halála sokkolta az országot, és egy generáció gyászolta kedvenc előadóját. Története máig emlékeztet arra, hogy a legnagyobb sztárok mosolya mögött is olyan titkok húzódnak meg, amelyek végül erősebbnek bizonyulnak a hírnévnél és a szeretetnél. 3. Cserháti Zsuzsa. A 70-es és 80-as évek Magyarországán. Cserháti Zsuzsa neve egyet jelentett a kivételes tehetséggel. Hangja egyszerre volt erőteljes és érzelmes, dalai pedig emberek millióinak szívéhez találtak utat. Sokak szerint ő volt generációja egyik legjobb énekesnője. A közönség azonban csak a sikert látta. A színpad mögött egy olyan titokkal küzdött, amely végül évekre eltüntette őt a reflektorfényből. Pályafutása csúcsán úgy tűnt, semmi sem állíthatja meg. Fellépések, televíziós szereplések és telt házas koncertek követték egymást. A zenei világ azonban gyorsan változott, és az új trendekkel együtt sok korábbi sztár háttérbe szorult.
Cserháti számára ez nem csupán szakmai visszaesést jelentett. Mély személyes válságként élte meg, hogy egyre kevesebb lehetőséget kapott. A legnagyobb titok, amelyet sokáig próbált elrejteni, az önbizalom elvesztése volt. Miközben kívülről erősnek mutatta magát, belül egyre inkább úgy érezte, hogy megfeledkeztek róla. Az elutasítások, a mellőzöttség érzése és a folyamatos bizonytalanság lassan felőrölte a lelki erejét. Az évek során súlyproblémákkal és depresszióval is küzdött, amelyek tovább nehezítették a visszatérést. Sokan nem értették, hogyan tűnhet el egy ilyen tehetség a zenei élet középpontjából. A válasz nem egyetlen eseményben rejlett, hanem abban a hosszú belső harcban, amelyet szinte teljesen egyedül vívott. Miközben a közönség még mindig szerette, ő egyre kevésbé hitt önmagában. Amikor a 90-es években végül visszatért, újra bebizonyította, milyen rendkívüli előadó. A múlt sebei azonban soha nem gyógyultak be teljesen. Cserháti Zsuzsa története azt mutatja, hogy néha nem egy botrány vagy egy ellenség pusztítja el egy sztár életét, hanem az a fájdalmas titok, hogy elveszíti a hitet saját értékében. Négy Latinovics Zoltán. Latinovics Zoltánt sokan minden idők egyik legnagyobb magyar színészének tartják. Színpadi jelenléte lenyűgöző volt, filmjei generációkon átívelően maradtak emlékezetesek, és olyan művészi erő sugárzott belőle, amelyet még pályatársai is ritkán láttak. A közönség egy rendkívüli tehetséget ünnepelt. A reflektorfény mögött azonban egy olyan titokkal élt együtt, amely fokozatosan elszigetelte őt a környezetétől. Latinovics nem csak kivételes művész volt, hanem rendkívül érzékeny ember is. Mindent intenzívebben élt meg, mint a legtöbben. Ami mások számára egy kisebb konfliktus volt, számára gyakran mély lelki megpróbáltatássá vált. Nehezen viselte a kompromisszumokat, és sokszor ütközött színházi vezetőkkel, rendezőkkel vagy döntéshozókkal. Ez a konfliktusos természet idővel egyre több problémát okozott pályafutásában. A legnagyobb titok, amelyet sokan csak halála után értettek meg igazán, a belső magány volt. Bár körülvette a siker és a szakmai elismerés, gyakran érezte úgy, hogy senki sem érti meg őt teljesen. Naplói, levelei és visszaemlékezések alapján egy olyan ember képe rajzolódik ki, aki folyamatosan kereste a helyét a világban, miközben egyre nehezebben találta meg a lelki békét. A kívülállók sokszor csak indulatosnak vagy nehéz természetűnek látták. Kevesen sejtették, hogy ezek mögött, a viselkedések mögött mély csalódások, érzékenység és állandó belső vívódás húzódott meg. Minél nagyobb lett a hírneve, annál erősebbnek tűnt ez a láthatatlan teher. 1976-ban bekövetkezett halála máig a magyar kulturális élet egyik legfájdalmasabb veszteségeként él az emberek emlékezetében. Sokak szerint nem csupán egy zseniális színész távozott, hanem egy olyan ember is, akit végül saját belső küzdelmei győztek le. Az a titok, hogy egész életében megértésre vágyott, végül mélyebb nyomot hagyott sorsán, mint bármelyik szerepe vagy szakmai sikere. 5. Máté Péter. Máté Péter neve ma is különleges helyet foglal el a magyar könnyűzene történetében. Dalai évtizedekkel a halála után is rendszeresen felcsendülnek a rádiókban, és sokan minden idők egyik legnagyobb magyar dalszerzőjeként emlékeznek rá. Különleges tehetsége, érzelmes előadásmódja és időtálló szerzeményei hatalmas népszerűséget hoztak számára. Kevesen tudták azonban, hogy a siker mögött olyan titkok és belső harcok húzódtak meg, amelyek lassan felőrölték az erejét. A közönség szemében Máté Péter mindig magabiztos művésznek tűnt. A színpadon uralta a teret, dalai pedig gyakran az emberi érzések legmélyebb rétegeit szólították meg. Talán éppen azért, mert saját maga is rendkívül érzékeny ember volt. A sikerek ellenére gyakran érezte úgy, hogy több elismerést érdemelne, és sokszor csalódott a zenei élet működésében. A legnagyobb titka az volt, hogy miközben dalai emberek millióinak adtak reményt és vigaszt, ő maga egyre nehezebben találta meg a belső egyensúlyt. A folyamatos munka, az állandó bizonyítási kényszer és a szakmai nyomás komoly terhet jelentett számára. Ismerősei szerint sokszor kimerülten dolgozott, és hajlamos volt háttérbe szorítani saját egészségét. A rajongók a slágereket hallották, de nem látták azokat az álmatlan éjszakákat, amikor új dalokon dolgozott, vagy amikor a jövője miatt aggódott. Egyre többet követelt magától, és úgy tűnt, soha nem elégedett teljesen azzal, amit már elért. 1984-ben mindössze 37 évesen hunyt el. Halála sokkolta az országot, hiszen még rengeteg alkotás állhatott volna előtte.
Sokak szerint nem egyetlen tragikus esemény, hanem évek felhalmozódott terhei vezettek oda, hogy szervezete végül feladta a harcot. Máté Péter története arra emlékeztet, hogy a legnagyobb tehetségek mögött is ott lehetnek olyan láthatatlan küzdelmek, amelyek végül erősebbnek bizonyulnak a hírnévnél és a sikernél. 6. Komár László. Komár László a magyar rock and roll egyik legismertebb alakja volt. Jellegzetes hangja, energikus színpadi jelenléte és Elvis Presley iránti rajongása egész generációk számára tette emlékezetessé. Amikor színpadra lépett, magabiztosságot és életörömöt sugárzott. A közönség egy olyan sztárt látott benne, aki mindig tudja, hogyan szórakoztassa az embereket. A reflektorfény mögött azonban egy olyan titok lapult, amely hosszú éveken át árnyékot vetett az életére. Komár számára a siker soha nem jelentett valódi biztonságot. Bár népszerűsége hosszú időn át töretlen maradt, mindig attól tartott, hogy egyszer elveszítheti azt, amiért egész életében dolgozott. A zenei világ gyors változásai, az új előadók megjelenése és a közönség ízlésének átalakulása folyamatos nyomást jelentett számára. Nehezen viselte azt a gondolatot, hogy egyszer háttérbe szorulhat. A legnagyobb titka talán az volt, hogy a színpadon mutatott magabiztosság mögött mély bizonytalanság húzódott. Miközben kívülről vidámnak és erősnek látszott, közeli ismerősei szerint gyakran küzdött önértékelési problémákkal. Fontos volt számára a rajongók szeretete, és minden kritikát sokkal személyesebben élt meg, mint azt a legtöbben gondolták volna. Az évek múlásával egyre többször kellett szembenéznie azzal, hogy az idő múlik, és a hírnév nem örök. Ez a felismerés különösen nehéz volt egy olyan ember számára, aki egész életét a közönség szeretetére építette. Bár továbbra is fellépett és dolgozott, belül egyre gyakrabban foglalkoztatta az elmúlás gondolata. 2012-ben bekövetkezett halála megrendítette rajongóit. Sokak számára ő örökké a magyar rock and roll egyik legnagyobb alakja marad. Története azt mutatja, hogy még azok a sztárok is hordozhatnak mély bizonytalanságokat, akik kívülről a legmagabiztosabbnak tűnnek. Az a titok, hogy egész életében félt elveszíteni a szeretetet és az elismerést, végül ugyanúgy része lett örökségének, mint a dalok, amelyek halhatatlanná tették. 7. Bódi László. Bódi László, akit az egész ország egyszerűen csak cipőként ismert, a magyar rockzene egyik legkülönlegesebb dalszerzője és előadója volt. A Republic frontembereként olyan dalokat alkotott, amelyek emberek millióinak életét kísérték végig. Szövegei tele voltak érzelemmel, melankóliával és mély gondolatokkal, ezért sok rajongó úgy érezte, hogy valóban ismeri őt. A valóságban azonban Cipő egy olyan titkot hordozott magában, amelyet csak a hozzá legközelebb állók láthattak igazán. A színpadon nyugodtnak és kiegyensúlyozottnak tűnt. Nem kereste a botrányokat, nem épített magának sztárallűröket, és mindig inkább a zenére koncentrált. Éppen ezért sokakat meglepett, amikor az évek során egyre több egészségügyi problémával kellett szembenéznie. Bár időnként nyilvánosságra kerültek hírek állapotáról, a legtöbben nem sejtették, milyen komoly harcot vív a háttérben. A legnagyobb titka az volt, hogy miközben dalai reményt és vigaszt nyújtottak másoknak, ő maga folyamatosan küzdött saját egészségéért. Szívproblémái hosszú éveken át végigkísérték életét. Ennek ellenére tovább dolgozott, új dalokat írt és fellépett, mintha semmi sem történt volna. A közönség gyakran csak a mosolyt és a jól ismert hangot látta, nem pedig azt az embert, aki napról napra egyre nehezebb terhet cipelt. Sokan úgy vélik, hogy Cipő tudta, mennyire törékeny az idő, ezért dalai gyakran foglalkoztak az elmúlás, az emlékek és az emberi kapcsolatok témájával. Mintha már évekkel korábban megérezte volna, hogy az élet nem ad végtelen lehetőségeket. 2013-ban bekövetkezett halála egész Magyarországot megrázta. Rajongók ezrei búcsúztak tőle, dalai pedig azóta is élnek. Az a titok, hogy hosszú időn át csendben harcolt a saját teste ellen, végül tragikus módon alakította sorsát. Cipő története emlékeztet arra, hogy néha a legnagyobb csaták nem a színpadon, hanem a reflektorfény mögött zajlanak. 8. Kós János. Kós János évtizedeken keresztül a magyar szórakoztatóipar egyik legszerethetőbb alakja volt. Énekesként, színészként és televíziós személyiségként is hatalmas népszerűségnek örvendett. A közönség számára mindig mosolygós, közvetlen és jókedvű embernek tűnt, aki képes volt derűt vinni bármilyen műsorba vagy fellépésbe.
Éppen ezért kevesen gondolták volna, hogy a vidám külső mögött olyan félelmek és bizonytalanságok rejtőztek, amelyek hosszú éveken át elkísérték. Pályafutása során Kós János rengeteg sikert ért el. Generációk nőttek fel a dalain, és kevés olyan magyar előadó volt, aki ennyire hosszú ideig meg tudta őrizni a közönség szeretetét. A siker azonban nem jelentette azt, hogy mindig nyugodtnak és elégedetnek érezte magát. Ahogy telt az idő, egyre gyakrabban kellett szembenéznie azzal, hogy a világ körülötte folyamatosan változik. A legnagyobb titka az volt, hogy mélyen félt a feledéstől. Miközben kívülről magabiztosnak látszott, belül gyakran foglalkoztatta a gondolat, hogy egyszer már nem lesz rá szükség. A szórakoztatóipar kegyetlen tud lenni azokkal, akik hosszú ideje a pályán vannak, és Kós pontosan tudta ezt. Talán ezért dolgozott szinte megállás nélkül még idősebb korában is. Barátai és kollégái szerint mindig igyekezett pozitív maradni, de a hírnév mulandósága gyakran nyugtalanította. Nem akarta elveszíteni azt a kapcsolatot, amelyet a közönséggel évtizedek alatt felépített. Ez a láthatatlan félelem sokkal nagyobb szerepet játszott az életében, mint azt a rajongók valaha is gondolták volna. 2019-ben bekövetkezett halála után az egész ország szeretettel emlékezett rá. Az a titok, hogy egész életében attól tartott, egyszer elfelejtik, végül nem vált valóra. Kós János öröksége ma is él. Dalai és emléke pedig bizonyítják, hogy vannak művészek, akiket az idő sem tud eltörölni. Kinc Hofi Géza neve szinte egyet jelent a magyar humor történetével. Évtizedeken keresztül ő volt az az ember, aki képes volt megnevettetni egy egész országot még a legnehezebb időkben is. Előadásain teltházak várták, poénjai legendává váltak, és sokan úgy tekintettek rá, mint arra a művészre, aki mindig tudott nevetni az élet furcsaságain. A közönség azonban csak azt az embert látta, aki a színpadon állt. A reflektorfény mögött egy egészen más Hofi is létezett. A siker ellenére Hofi Géza rendkívül összetett személyiség volt. Miközben kívülről magabiztosnak és sebezhetetlennek tűnt, belül sokszor küzdött önmagával. Az emberek elvárták tőle, hogy mindig vicces legyen, mindig szórakoztasson, és mindig újabb poénokkal lepje meg őket. Ez a folyamatos elvárás azonban hatalmas nyomást helyezett rá. A legnagyobb titka az volt, hogy a nevetés mögött gyakran szomorúság és kimerültség húzódott meg. Sok humorista életében megfigyelhető, hogy miközben másokat boldoggá tesznek, saját problémáikkal nehezen birkóznak meg. Hofi esetében is gyakran előfordult, hogy a közönség előtt felszabadultnak tűnt, miközben a magánéletében egészen más érzésekkel kellett szembenéznie. Barátai szerint érzékenyen reagált a kritikákra, és sokkal többet foglalkozott a közvélemény véleményével, mint azt bárki gondolta volna. Bár az ország egyik legismertebb embere volt, időnként mégis magányosnak érezte magát. Talán éppen ezért tudta olyan pontosan megfogalmazni az emberek félelmeit, csalódásait és reményeit. 2002-ben bekövetkezett halála után milliók gyászolták. Sokak számára nem csupán egy humorista távozott, hanem egy olyan ember is, aki évtizedeken át segített túlélni a mindennapok nehézségeit. Az a titok, hogy a nevetés mögött gyakran saját belső harcait rejtette el, végül ugyanúgy része lett történetének, mint a legendás előadásai. Dísz Kovács Erzsi. Kovács Erzsi a magyar könnyűzene egyik legismertebb és legnépszerűbb énekesnője volt. A 60-as években hatalmas sikereket aratott, dalait az egész ország dúdolta, és sokan a korszak egyik legnagyobb női sztárjaként emlegették. Hangja különleges volt, megjelenése elegáns, a közönség pedig rajongott érte. Kívülről úgy tűnt, hogy élete tele van sikerrel és elismeréssel. A valóság azonban jóval bonyolultabb volt. Pályafutása során több alkalommal is megtapasztalta, milyen gyorsan változhat a hírnév. Egy időben az ország egyik legfoglalkoztatottabb előadója volt, később azonban egyre kevesebb lehetőséget kapott. Az új zenei irányzatok megjelenésével sok korábbi sztár háttérbe szorult, és Kovács Erzsi számára ez különösen fájdalmas időszakot jelentett. A legnagyobb titka az volt, hogy miközben a közönség még mindig szerette és tisztelte, ő maga egyre nehezebben tudta elfogadni, hogy a reflektorfény már nem ugyanúgy világít rá, mint korábban. Az a nő, akit egykor mindenki ünnepelt, kénytelen volt szembenézni azzal, hogy a sztárság nem tart örökké. Ez a felismerés hosszú éveken át nyomasztotta. Sok művész számára a legnehezebb pillanat nem a bukás, hanem az, amikor ráébred, hogy a világ tovább haladt. Kovács Erzsi is hasonló érzésekkel küzdött.
Bár soha nem veszítette el méltóságát, a háttérbe szorulás fájdalmát magában hordozta. A rajongók ebből szinte semmit sem láttak, mert mindig igyekezett erőt és eleganciát sugározni. 2023-ban bekövetkezett halálával egy korszak végleg lezárult. Története jól példázza, hogy a hírnév mögött sokszor olyan félelmek rejtőznek, amelyekről a közönség alig tud valamit. Az a titok, hogy egész életében küzdött a feledés gondolatával, végül ugyanúgy alakította sorsát, mint a sikerek, amelyek egykor az ország kedvencévé tették.